Sziasztok, én Renátó vagyok, a videóban pedig a Poco F6 Pro-t fogom bemutatni, ami a Poco idei legmagasabb kategóriás telefonja, a legutóbb tesztelt sima F6-nak a kicsit magasabb kategóriás variánsa. Ez már amolyan igazi zászlóshajóféle. VQHD pluszos kijelzője van, a tavalyi csúcs chip a Snapdragon 8 Gen 2 van benne, 16 GB RAM-mal és 1 terás tárhellyel, 120 wattos gyors töltéssel, HyperOS-szel, mindezt körülbelül 280 000-es árcímkével. Nem rossz, az már a specifikációkból is látható, bár érdekes módon a sima F6 az néhány aspektusból jobb, olyan, minthogyha ez egy újabb fejlesztés lenne, ez pedig egy ráncfelvarrás lenne. A videóban elmondom részletesen, hogy milyen, úgyhogy kezdjünk is! A kicsomagolás szokásos Poco, a dobozban felül találunk egy kisebb dobozt, benne a SIM-tűvel, a használati útmutatókkal és egy szürke szilikontokkal. Alatta van a telefon, hozzám ebben a márványos mintás fehér színben érkezett, legalul pedig a 120 wattos töltőfej és egy hozzávaló kábel. Teljes a csomag, minden van, ami kellhet. Hogyha a telefont megnézzük, hát a hátlap dizájn az egyből szembetűnő, üveg egyébként, de ilyen márványos hatása van, elég kellemes a tapintása, a kamera sziget pedig tipikus Poco dizájn. A gombok a jobb oldalon vannak, alul a SIM-tálca, felül pedig az infra. Hogyha kézben fogjuk, akkor érezzük, hogy azért ez egy prémium telefon, a keret is matt alumínium és tökéletes az összeszerelése, és van súlya is jócskán, 209 g. Ami viszont nem prémium, hogy csak IP54 a vizálóság, ami azért is vicces, mert a nem Pro modell IP64-et kapott. Hogyha szemből megnézzük, akkor azt láthatjuk, hogy nagyon vékonyak a kijelzőkávák, és alatta egy zászlóshajó szintű kijelzőpanel van. Egy 1440p-s felbontású Flow AMOLED Dot Display nevű 6,67 hüvelykes darab került bele. Van 12 bites színmélység, 100%-os DCI P3 szintérlefedettség és adaptív képfrissítési ráta max 120 Hz-el. Van Dolby Vision és HDR10 Plus is, ami nem is csoda, mivel 4000 nit csúcsfénysűrűsége van kis felületen, teljes kijelzőn is 1200, ezek csúcsértékek, ráadásul 3840 Hz-es PWM dimminget tud, így a szem kímélésében is jeles, villodzásmentes a panel. Ami viszont nem csúcs, hogy Gorilla Glass 5 üveg alatt van ez a kijelző, ami a második vicces pont, mert a sima F6-os modell sokkal erősebb Gorilla Glass Victus-t kapott. Hát, ezek ilyen kínai érdekességek, de maga a panel az remek, tényleg gyönyörű szép képet ad, nagyon-nagyon éles ezzel a pixelsűrűséggel, tényleg top darab, nem hiszem, hogy bárki panaszkodna erre a megjelenítőre, ráadásul itt már Always On Display is van. Hogyha a QHD-s pixelsűrűséget kihasználnád, ahhoz azt külön be kell majd kapcsolni, gyárilag ugyanis Full HD Plus-ra van állítva. A kijelző alatt van egy optikai ujjanyomat olvasó, ez gyorsan, pontosan felold, bár egyébként jobb lenne, hogyha egy picit magasabbra lenne pozícionálva. Hangzás terén is eléggé ott van a telefon, Dolby Atmos térhangzása van, sztereó hangszórópárral, hi-res szabvánnyal, ami vezeték nélkül is elérhető, és nagyon szépen szól, a legjobbak között van ez az árkategóriában. Hardveresen pedig a tavalyi csúcs chipet kapta meg, a Snapdragon 8 Gen 2-t, 16 GB leggyorsabb DDR5X RAM-mal és óriási 1 terás, méghozzá a leggyorsabb UFS 4.0-as tárhellyel párosítva, szóval a tavalyi csúcs telefonok szintjét hozza tempóban, tárhelyből pedig nagyon bőséges a kínálat. A magas teljesítmény az látszik is a benchmark eredményeken, ennyi pénzért eléggé impresszív. Na meg hát tényleg az 1 TB elég beteg. Van belőle egyébként egy kicsit olcsóbb 12/512 gigás változat is, egy kicsit kevesebb, mint 250 000-ért, ami azért szerintem az is bőven elég kell, hogy legyen a legtöbbeknek. A stressztesztet nem tudtam lefuttatni, mert a Xiaomi már megint letiltotta a 3D márkot, nem fut el, de az érezhető, hogy ez jóval forrófejűbb, mint az F6-ban található 8S Gen 3, igaz, ez erősebb is. A játékokat természetesen maximális beállításokkal simán viszi, de ez melegszik azért játék közben, viszont nem lesz kellemetlenül forró sem a hátlap, sem a keret, csak simán meleg a telefon ilyenkor. Az oprendszer Android 14 alapú HyperOS, 3 év szoftveres és 4 év biztonsági támogatással. A MIUI-hoz képest könnyedebb az egész, nagyon simán fut, mindenféle röccenés, akadás nélkül. Maga a felület nagyon hasonló a MIUI-hoz,
A használat magától érthetődő lesz bárkinek, aki már használt Xiaomi, Redmi vagy Poco telefont a közelmúltban. Felesleges, előre telepített appok azok sajnos továbbra is vannak, de ezek törölhetők. Reklámok azok elvétve találhatók meg gyári applikációkban, például az AppMall az továbbra is ajánl ilyen bloatware alkalmazásokat, vagy a zene alkalmazásban is vannak ilyen app ajánlások. Megvannak a szokásos funkciók is, van alkalmazásfiók, vagy sima elrendezés is használható, van oldalsáv, egykezes mód, valamint osztott képernyő és lebegő ablak is. És itt is kevesebb egy kicsit a funkció, mint a sima F6-nál, az AI gesztus vezérlés az a Pro modellben nincsen benne. Ha érdekel részletesebben a HyperOS működése, készítettem már róla egy részletes videót, amit itt fent meg is tudsz nézni. Adatkommunikáció szempontjából korrekt, dual SIM slot, van Wi-Fi 7, viszont Bluetooth-ból régebbi van benne, mint a sima F6-ban, hát ismét érdekes ez, itt ugyanis csak 5.3-as a szabvány, van mellette NFC és infra is. A GPS pontos és gyorsan pozícionál, a hívás minősége is kiváló volt a teszt során, és a közelség érzékelő is rendes, hardveres, nem virtuális darab, viszont eSIM támogatás az nincsen. Az aksi az 5000 mAh, ezzel ilyen kemény használattal egy napot bír, átlagos használattal nagyon maximum másfelet, ez átlagos érték. A PC Mark üzemidő teszten elért 11 óra 52 percre, egy kicsit az átlag alatt van, de ne felejtsük el, hogy itt VQHD Plus felbontásban történt a mérés, míg ugye sok konkurens csak Full HD Plus vagy 1220p-s felbontású. A töltés 120 wattos teljesítménnyel lehetséges, 0-ról 28 perc alatt töltött nálam 100%-ra, ami kiemelkedően jó érték. Ehhez be kell kapcsolni az aksi beállításoknál a töltésgyorsítást is, de ilyenkor azzal számolni kell, hogy átforrósodik a telefon. Vezeték nélküli töltés viszont nincsen, ami ebben az árszegmensben már negatívum. Kamerák. Nos, itt 3 darab kamera van a hátlapon, bár nem értem, hogy minek. Van egy egészen jó 50 megapixeles elsődleges, egy 8 megapixeles ultraszéles, ezzel az F6-on osztozik, és itt visszakerült a semmire sem jó, F6-nál végre már eliminált 2 megapixeles makró, hogy itt miért került bele, hát azt nem tudom. A selfie egység az pedig egy 16 megapixeles darab. Az elsődleges egység remek képeket készít. A kontraszt, a vonalélesség jó, a dinamika tartomány is szuper, és a színek is szépek, igaz, egy kicsit túlszaturáltak. Zaj az nem jellemző, összességében nagyon jók. Van kétszeres szenzorzoom is, az így készült fotók is jók. Az ultraszéles ugyanaz a régóta ismert 8 megapixeles darab, ami a sima F6-ban is van, jó fényviszonyok között lehet vele jó képeket készíteni, jó a dinamika és a színek is, nincsen vele baj, persze kevesebb a részlet így. A portréfotók tetszenek, jó a háttérelválasztás és jó a háttér elmosás is, és a bőrtónusok is rendben vannak. A selfie-k átlagosak, a dinamika tartomány az rendben van, de kicsit mosottabbak a képek, és a bőrtónus az nem igazán tetszik nekem. A 2 megapixeles makró olyan, amilyen nem jó, szerintem inkább megéri az elsődlegessel közelről fotózni, mint hogy ezt használnád. Éjjel van éjjeli mód manuálisan, de automatikusan bekapcsol, hogyha olyanok a fényviszonyok. A fotók nagyon jók az elsődlegessel, jó a dinamika, a zajszint alacsony és szépek a színek is, tetszenek a fotók. Az ultraszéles éjjel színek és dinamika terén jól teljesít, de a képek sokkal sötétebbek, sokkal elmosodottabbak, zajosabbak, kevesebb részlettel rendelkeznek. Az elsődleges 8K 24 képkockával is tud videózni, az ultraszélesnél és a selfie kameránál 1080p 30 képkocka a maximum. Az elsődleges 4K-s HDR felvételei nagyon jók, szépek a színek, sok a részlet, jó a dinamika, nagyon jó a felvétel. Mozgás közben is jól stabilizál, igaz, néha némi fókuszkeresés, bemozdulás azért tapasztalható. Az ultraszéles az sokkal gyengébb, már csak a felbontása miatt is, de egyébként használható, viszont azért nem mondanám jónak a végeredményt. Éjszaka az elsődleges egészen jó, van némi zaj és frame drop is, de tetszetősek a felvételei és jók a színek. Az ultraszéles az sokkal zajosabb, elmosodottabb, még több frame drop van, és sötétebb az egész. Ezek nem jó felvételek. Alapvetően egészen jó a telefon elsődleges kamerája, a kiegészítő kamerák azok már nem számítanak acélosnak ennyi pénzért. Úgyhogy összegzem, a Poco F6 Pro hivatalosan Magyarországon még nem kapható, így nem tudni, hogy mennyi lesz a hivatalos listára. Az Alza viszont hivatalos forrásból már forgalmazza itthon, körülbelül 245 000-es áron a 12x5
12-es modellt és 280 000-es áron a 16/1 terás változatot. Alapvetően ez egy jól sikerült telefon lett, így eléggé csúcsközeli kijelzővel, a tavalyi csúcs hardware-rel, rengeteg tárhellyel, jó szoftverrel és nagyon gyors töltéssel, és egészen jó elsődleges kamerával. De védelem terén nem annyira prémium, a kiegészítő kamerák sem túl acélosak ezen az árszinten, és az üzemidő is csak átlagos. Nem egy rossz telefon, de azért ez már egy elég sűrű mezőny, én átlag felhasználásra inkább a sima F6-ot ajánlom, ezt jobb vételnek tartom, pár dologban még jobb is a Pro-nál. Hogyha megnézzük, akkor ez jobb védelmet kapott, frissebb Bluetooth verzióval, tárhelyben ez is elég sokat nyújt, teljesítményben pedig nincsen akkora különbség a kettő között, egy kicsit ugyan lassabban tölt, valamint az elsődleges kamera is egy picikét gyengébb, viszont árban elég nagy a differencia az F6 javára. De akár a korábbi Xiaomi 13T Pro is elgondolkodtató lehet, ma már olcsóbb is, és azért kamerás téren előrébb van az F6 Pro-nál, na meg teljesen vízálló is. Ti mit gondoltok az új F6 Pro-ról? Írjátok le a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!